Radnai Zoltán vagyok, a Prezinél dolgozom, Director of Learn and Support a pozíció. Ez azt jelenti, hogy én és a csapatom gyűjtjük össze a felhasználóktól a visszajelzéseket, és fordítjuk ezeket hasznos információkká a termékfejlesztőknek. Szintén mi vagyunk azok, akik az összes cikket, videót és oktatási anyagot készítjük, amikből minden felhasználó megtanulhatja, hogyan kell a Prezit használni. Ha elmentek meetupokra és különféle geek konferenciákra, akkor lehet, hogy láttok embereket I am data-driven feliratú pólókban. Mit jelent az, hogy data-driven? Miért büszkék erre az emberek? Adatvezéreltnek lenni nagyon jó dolog, és a kérdésünk az, hogy hogyan lehet adatvezérelten és az adatokra legjobban odafigyelve egy support és learn rendszert működtetni. Az első időkben egy fórumon keresztül jutottak el hozzánk a felhasználói visszajelzések a Preziben, és elkezdtük gyűjteni őket, és amikor heti jelentésünket írtuk arról, hogy mit gondolnak a userek a termékről, akkor elmondtuk azt, hogy 15 user ezt gondolja, 223-nak azzal volt problémája, 46-an egy másik feature-t szeretnének, és azt gondoltuk, hogy ez egy jó report és egy jó visszajelzés. Aztán rájöttünk arra, hogy igazából sokkal mélyebbre érdemes menni, és amikor kaptam egy visszajelzést a Prezi egyik alapítójától, társalapítójától, aki a termékfejlesztést is vezette abban az időben, és azt mondta, hogy jó, de hát ezzel mi igazából nem tudunk mit kezdeni, mert látjuk azt, hogy hány felhasználónak mi a problémája, de nem látjuk a trendeket, nem látjuk, hogy honnan, hová megy ez a dolog. És akkor kezdtem el azon gondolkodni, hogy hogyan lehetne ezeket az adatokat jobban feldolgozni, hogyan lehetne valahogy hatékonyabban megmutatni a termékfejlesztésnek azt, hogy mik a trendek, mit gondolnak a felhasználók, hogyan tudnánk javítani a szolgáltatáson. Azon gondolkoztunk, hogy hogyan tudnánk jobban feldolgozni a felhasználóktól érkező visszajelzéseket, és több adatot, és jobban struktúrált adatokat szolgáltatni a termékfejlesztésnek, a cégnek, a felhasználói problémákról, szokásokról. Ez volt az a fordulópont a szervezetünknek az életében, amikor igazán adatvezérelté váltunk. Ez azt jelenti, hogy nem csak kvantitatív méréseket végeztünk, nem csak összeszámoltuk a problémákat, vagy a különböző igényeket, amiket a usereink mondtak, hanem elkezdtük azt mérni, hogy vajon azok a dolgok, amiket mi teszünk értük, hogy gyorsan válaszolunk a kérdéseikre, hogy a megfelelő csatornán válaszolunk a kérdéseikre, vajon ezek a dolgok mennyiben segítik a felhasználókat egy könnyebb termék megértésben, vagy abban, hogy hatékonyabban, ügyesebben tudjanak prezentációkat készíteni. Az adatvezéreltség egyrészt arról is szól, amikor mérjük a saját hatásunkat, vajon amit mi csinálunk, az mennyiben segíti a felhasználókat abban, hogy ügyesebb prezentációkat csináljanak, de abban is jelentkezik, hogy okosabban nézzük azt, hogy vajon mik azok a visszajelzések, mik azok az adatok, amikre a termékfejlesztésnek igazán szüksége van. Az adatvezéreltség azt is jelenti, hogy a saját hatásunkat is mérjük, vajon hogyan tudunk leginkább segíteni a felhasználóknak abban, hogy ügyesebb prezentációkat csináljanak. Mondjuk, ha gyorsabban válaszolunk a kérdéseikre, hogyha jobb válaszokat adunk, hogyha chaten válaszolunk és nem e-mailben. Vajon ezekkel hozzá tudjuk-e segíteni a felhasználókat ahhoz, hogy elégedettebbek legyenek a termékkel? Ez az egyik dolog, amit tudunk mérni. A másik dolog pedig az, hogy ahelyett, hogy csak összeadnánk a különböző visszajelzéseket, problémákat, és ezeket továbbítanánk a cég felé, ehelyett adatvezérelten működünk akkor is, hogyha a trendeket nézzük, és a folyamatokat, és megpróbálunk olyan visszajelzéseket adni, hogy vajon mik azok a termék szegmensek, mik azok a feature-ök, amiken változtatni vagy javítani kéne ahhoz, hogy a felhasználónak egy jobb élménye legyen. Amikor elkezdünk így gondolkodni, akkor egy passzív szerepből, amikor csak begyűjtjük ezeket a feedbackeket és visszaküldjük a terméknek, egy sokkal aktívabb, feldolgozóbb szerepbe kerülünk, amikor kísérletezünk azzal, hogy vajon mik azok a dolgok, amiket jobban csinálhatnánk, és hogyan tudnánk ezeket az adatokat jobban feldolgozni. Egy jó példa arra, hogy hogyan lehet adatvezérelten feldolgozni a visszajelzéseket, amik a felhasználóktól érkeznek.
Volt egy probléma a Preziben, a nyomtatással kapcsolatban, a Prezik nyomtatásával kapcsolatban volt egy technikai malőr, és nem lehetett jól nyomtatni. Jeleztük ezt többször a termékfejlesztésnek, hogy itt valamit változtatni kell, és amikor a fejlesztők megoldották ezt a problémát, és az új verziót elérhetővé tették, akkor elkezdtük azt mérni, hogy vajon most mennyi felhasználói visszajelzés érkezik. Valóban megjavult ez a probléma, ugye rengetegféle platformon, Windowson, Mac-en, különböző böngészőkben dolgoznak a felhasználók, és elkezdtük azt figyelni, hogy vajon kapunk-e még egyáltalán visszajelzést erről, kevesebbet, többet, ugyanannyit, és egy hét múlva tudtunk egy olyan riportot küldeni a termékfejlesztőknek, amin látszott, hogy a korábban egyre növekvő mennyiségű panasz az egy bizonyos ponton, ahol ők ezt megjavították, így mintha elvágták volna, és onnantól nem érkezett több. És akkor ezzel mi tudtunk egy olyan visszajelzést adni a termékfejlesztőknek, hogy jól dolgoztatok, srácok, megjavítottátok ezt a problémát, nem is kaptunk a felhasználóktól több panaszt. Hogy hogyan lehet elindulni ezen a vonalon, hogyha ti is adatvezérelten szeretnétek dolgozni. Igazából a legjobb megoldás az az, hogy nagyon sokat kell a termékfejlesztéssel, a felhasználókkal beszélgetni, és meg kell találnotok azt, hogy mik azok a legfontosabb dolgok, amiket ti mérni szeretnétek. Vannak platformok, például a Good Data, a Chart.io és egyéb platformok, amik lehetővé teszik azt, hogy chartokat, grafikonokat készítsetek, de ami nagyon fontos az az, hogy tudjátok azt, hogy mit akartok mérni. Azokat a dolgokat mérjétek, amik nektek igazán fontosak, és amik a termék használatára leginkább utalnak. Ha egy csapat adatvezérelt, az nem csak azt jelenti, hogy a riportokban, a kifelé a kommunikációban adatvezéreltek vagyunk, és okosan jelzünk vissza a termékfejlesztésnek, hanem azt is jelenti, hogy befelé a csapat munkájának a mérésében is adatvezéreltek vagyunk. Nálunk egy nagy lépés volt az, amikor elkezdtük például mérni azt, hogy milyen válaszidőkkel dolgozunk, hogyan tudunk a saját teljesítményünkön javítani, és ezeket adatokkal lehet a legjobban mérni, adatokból lehet a legjobban tájékozódni. Ilyenkor kitűzünk magunk elé egy célpontot, és azt mondjuk, hogy az a célunk, hogy mondjuk egy hónap múlva 3 perccel rövidebb legyen az átlagos válaszidő. Ezt a célt kitűzzük, elkezdjük mérni a válaszidőt, a trendeket, és megpróbálunk olyan projekteket vagy olyan változtatásokat beiktatni a csapat munkájába, amikről azt gondoljuk, hogy elvezetnek minket. Mindig érdemes egy hipotézissel indítani, vajon mit várunk egy javítástól, mit várunk egy tervtől, egy projekttől, és elkezdünk ezen dolgozni, és megnézzük azt, hogy el tudunk-e oda jutni, és aztán persze mérjük az eredményeket, hogy vajon tényleg meghozta-e azt a gyümölcsöt, azt az eredményt az a projekt, amit mi vártunk tőle. Ezt jelenti az, hogy adatvezérelten dolgozunk. Hogy hogyan tudunk adatvezérelten dolgozni, hogyan tudunk olyan rendszereket kiépíteni, ahol könnyű az adatokhoz hozzájutni és feldolgozni, ez mindig egy komoly probléma. Én azt javaslom, hogy érdemes olyan platformokat választani eleve, például az e-mail supporthoz, a fórumokhoz, akik ajánlanak valamiféle adat dashboardokat, vagy az adatokat gyűjtik és hozzáférhetővé teszik. A GetSatisfaction-ön, ami a fórum platformunk, a Zendesk-en, ami a Helpdesk platformunk például egy meglehetősen fejlett adatdashboard áll rendelkezésre, ahol nyomon tudjuk követni a trendeket, láthatjuk azt, hogy milyen típusú ticketből, milyen típusú hibajegyből mennyi érkezik, ezeket osztályozni tudjuk, tehát meglehetősen rugalmas felületeket kínálnak ezek a platformok. A közösségi médiával sokkal nehezebb a helyzet, ott általában külön előfizetés alapján lehet hozzáférni olyan platformokhoz, ahol jól lehet mérni az onnan érkező visszajelzéseket. Facebookon, a Twitteren ezt elég bonyolult és elég nehéz mérni. Arra is érdemes figyelni, hogy ezek között a platformok között, ha lehet, legyen valamiféle integráció. A GetSatisfaction, amit említettem, a fórum platformunk, illetve a Helpdesk szolgáltatás, amit használunk, a Zendesk, a kettő integrálva van. Tehát az adatok átjárhatók, és amit az egyiken mérünk, azt látjuk a másikon is, illetve egy fejlesztő segítségével viszonylag könnyen össze lehet hozni ezeket az adatokat. És ez már egy jó indulópont. Aztán később, amikor a cégnél lesz egy data team, egy adatanalista, egy adatbányász csapat, akkor ők már ezt kézbe tudják venni, és
és létre tudnak hozni olyan sokkal szofisztikáltabb platformokat, ahol már még több mindent lehet mérni. De indulásnak olyan platformot válasszatok, ahol ez már alapból valamilyen szinten megoldott.